Afrika napot rendeztek augusztus 11-én Szerencsen. Az egzotikus kontinens magyar kapcsolatainak erősítését szolgáló programra többek között a diplomaták és üzletemberek fogadták el az Afrikai Magyar Egyesület meghívását. A szervezők stílusosan az Afrikafénál fogadták az immár második alkalommal meghirdetett találkozóra érkezőket. A vendéglátóhelyen Balogh Sándor, az Afrikai Magyar Egyesület elnöke ismertette, hogy az egy évvel korábban az ugyancsak Hegyalja kapujában életre hívott civil szervezet tevékenységének elismerését jelzi, hogy idén a hazánkban nagykövetséggel rendelkező 3 fekete afrikai állam, Angola, Nigéria és Dél-Afrika legmagasabb rangú diplomatái személyes jelenlétükkel tisztelték meg a szerencsi eseményt. A program díszvendége, a nigériai nagykövet asszony fontosnak tartja a két ország kapcsolatának erősítését. Úgy gondolom, hogy Nigéria és Magyarország között szívélyes az együttműködés, ami a gazdaság és az idegenforgalom területein egyaránt érvényesül. Rendkívül gyümölcsöző kilátásaink vannak a két ország közötti kapcsolatok fejlesztésére. Ezen fogunk dolgozni a jövőben is. Magyarország nagyon sok területen tud segíteni nekünk, hiszen önöknél komoly hagyományai vannak a mezőgazdaságnak. Külön kiemelném a halgazdaságok működtetését, amihez Nigériában nagyon jók az adottságok, ugyanakkor jelentősek az infrastrukturális lemaradások. A másik terület a mezőgazdaság épesítése, ahol szintén számítunk a magyarok tudására. Nagyon dicséretesnek tartom a mindössze egy éven megalakult Afrikai Magyar Egyesület tevékenységét, amelynek célja két ország között a kapcsolatok erősítése. A vendégek rövid sétát tettek a volt cukorgyári kör épületéhez, amit a tervek szerint oktatási célokra hasznosítanának az ingatlan tulajdonosai. Mint elhangzott, a majdani létesítmény az egykor jól működő afrikai magyar diákcsere felélesztésével jutna új szerephez. A nagyszabású kezdeményezésnek az épület falán felrobbantott pezsgő adott nyomatékot. 80 főben gondolkodunk, természetesen a 80 fő elhelyezéséről, azok itt lakásáról és egyebekről is majd gondoskodnunk kell. Tehát pillanatnyilag ez egy kihelyezett fakultás lenne, nem önálló intézmény, leginkább OK és emelt szintű szakmunkás képzésben gondolkodunk. Ez egy terv, már sokadik terv ezzel az épülettel, úgy néz ki, hogy ebből talán lesz valami. A Gödöllői Egyetem és a Nyíregyházi Főiskola mezőgazdasági karának együttműködésével mi az épületet biztosítanánk, és egy alapítvány keretében működne az intézmény. Nigériai befektetők jelezték érdeklődésüket, de én remélem, hogy egy év múlva már arról számolhatunk be, hogy valamilyen tényleges felújítási esemény történt az épületen. A délutáni konferencián Afrika mezőgazdaságának fejlesztési lehetőségeiről váltottak szót a jelenlévők. A második Afrika nap egy különleges kerti partival zárult. Balogh Sándor otthonában látta vendégül a meghívottakat. A finomságok és a jó zene mellett a házigazda gondoskodott arról is, hogy a résztvevők helikopteres sétarepülés keretében gyönyörködhessenek a Zempléni tájban.